Hogyha azt gondoljátok, hogy ez a technika működni fog az ölelő fogás ellen a való életben, akkor maradjatok velünk és megmutatjuk, hogy ez miért egy hatalmas tévhit. Manapság rengeteg videót látunk egy úgynevezett medveölelésről, legalábbis külföldön ezt bear hugnak hívják. Videóban ezt ölelőfogásnak fogjuk emlegetni, de a lényeg az, hogy rengeteg baromság kering az interneten erről, és most meg fogjuk mutatni nektek ezeket a tévhiteket, ezeket a nem valós és nem működő technikákat. A legtöbb önvédelmi rendszerben túlságosan sok időt fektetnek arra, hogy ezt a bear hugot, ezt az ölelőfogást megoldják, amikor valójában ez nem olyan gyakran fordul elő a rendes utcai támadásoknál, és egyébként amikor erre felkészítenek, akkor sem helyesen készítenek fel ennek a megoldására. Az első ilyen tévhit, ilyen téves technika az a fejelés. Azt gondolják az emberek, hogy valaki megfog titeket ilyen ölőfogásban, és utána lefejel, akkor a támadó automatikusan el fog engedni, és utána meg tudod nyerni a küzdelmet, de ez nem így van. Gondoljunk bele egy olyan szituáció, amikor egy kisebb lány, kisebb fiú próbálja ezt megcsinálni egy nagyobb támadóval szemben, ez egyáltalán nem fog működni. Mások, amiért ez nem működik, az az, hogy általában a támadó nem teljesen hülye, hogyha megfogom ölelőfogásban és egyszer lefejel, akkor utána el fogom rejteni a fejem, és nem fog tudni még egyszer lefejelni, de a legtöbb esetben egyébként már alapvetően, amikor elkap, akkor rejten a fej, és hogyha csak erre készül fel az ember, akkor ezen nem fog tudni semmit elérni. Szóval most azt láthattátok, hogy egy egyszerű dolog, egy egyszerű mozdulattal, hogy elrejtette a fejét, gyakorlatilag az egész technikát megsemmisítette a támadó, úgyhogy ez egy olyan dolog, ami nem működik a való életben. Nagyon fontos arra is gondolnunk, hogy mi a kontextusa, mi a körülménye egy támadásnak, hogy valójában ő miért akar engem lefogni. Hogyha én egy férfi vagyok, miért akarod lefogni? Lefog azért, mert valószínűleg lesz egy másik támadó, aki engem meg akar támadni, és ő csak előkészíti a támadást, hogy neki egyszerűbb legyen. Lefog, és hogyha elpróbál lefejelni, akkor csak a nyakamat gyakorlatilag megmutatom neki, és nagyon egyszerű megszúrni, hogy megütnie, és egyből meg is haltam. Hogyha viszont mondjuk egy nőről van szó, egy hölgyről van szó, akkor valószínűleg azért, mert el akarják rabolni, fel lesz emelve, és azért történik le ez az ölelőfogás. Ahogy mondtuk, egy ilyen ölelőfogásnál általában lesz egy másik támadó is, de nyilván mondhatjátok azt, hogy mi van, hogyha nincsen, akkor mi van ezzel a technikával. Megmutatjuk, hogy az se fog működni, mert hogyha ő megfog engem egy ilyen ölelőfogásban, és én megpróbálom lefejelni, akkor azzal csak gyakorlatilag a nyakamat megmutatom neki, és sokkal könnyebb lesz neki egy folytófogásba átfogni, ami nekem sokkal rosszabb, mint hogy az ölelőfogásban maradtunk volna. Szóval a második ilyen téves technika az, amikor azt gondolják az emberek, hogyha ők ránehezkednek a támadóra, és gyakorlatilag lefele leesnek, vagy leejtik magukat, akkor utána a támadó el fogja őket engedni, és el tudnak menekülni. Na most ez nem így van. Megmutatjuk, hogy az emberek mit gondolnak. Az emberek azt gondolják, hogy ha megvan az ölelőfogás, és ő elesik, levisz a súlypontját, akkor utána csak egyszerűen el tud menekülni, mert én abba hagytam a támadást, de ez nem így van, és megmutatjuk azt, hogy néz ki ez valójában. Még abban az esetben is, hogyha ez működne, igazság szerint, hogy elenged a támadó, nem fog, de hogyha működne, akkor is sokkal rosszabb pozícióba kerülök. Hogyha megfogom én, mint támadó őt egy ölelőfogásban, és ha leesik, akkor itt sokkal egyszerűbben tudok ütni őt, illetve egyből el tudom kapni folytásban, ami, ahogy említettük az első példánál is, sokkal rosszabb pozíció, mint maga az ölelőfogás. Tehát ez és az előző technika is egy olyan technika, aminél egy nem jó, de nem is annyira rossz pozícióból egy gyakorlatilag halálos pozícióba kerülsz. Hogyha MMA-zol, vagy hogyha jiu-jitsuzol, akkor tudni fogod, hogy önmagában ez nem fog segíteni a szituáción. Hogyha megfogom rendesen, és ő elengedi magát, akkor csak annyival könnyebb lesz igazság szerint őt arrébb cipelnem, úgyhogy ez csak ront a helyzeten. A legtöbb képzésünkön, amikor megkérdeztünk őket, hogy ezt hogy védenék ki maguktól, akkor ez volt az a technika, amit mondtak, de gondoljunk bele, hogyha egy nagy férfinél ez nem működött, akkor egy kisebb súlyú, kisebb méretű nőnél ez még annyira sem fog. A következő olyan téves technika, megint egy olyan technika, amit általában nők mondanak, hogy ez lenne a másik olyan dolog, amit csinálnának, ez amikor rálépnek a támadónak a lábára. Ez nem igazán működik, ők azt képzelik, hogy ha elkap engem a támadó, és én elkezdem taposni a lábát, akkor neki ez fájni fog annyira, hogy elengedjen, de ez nem így van. Az első legnagyobb hiba ezzel a technikával, hogyha ezt nagyon megpróbálnám ténylegesen megtaposni a lábát, és többször, akkor sem fájna annyira neki rendes cipőkben, mint ahogy azt elképzelik az emberek. Esetleg akkor fájhatna neki, hogyha mondjuk egy nőn magas sarkú van, és a támadón nincsen semmilyen cipő, mezitláb van, de akkor viszont a nőnek nem lesz stabilitása egy lábon, ugye a magas sarkú miatt. Hogyha egy nő vagyok és felemelnek engem, akkor nem is lesz lehetőségem megtaposni, úgyhogy ez a technika sem működik. A negyedik ilyen téves technika
amikor megpróbálják elkapni a támadónak a lábát, ennek ugyanúgy semmilyen valóság alapja nincsen. Megmutatjuk, hogy mit gondolnak, hogy fog működni. Azt gondolják, hogy elkapjuk a lábát, és utána ő el fog minket engedni, levisszük a földre, és utána már miénk a győzelem. Már önmagában az is nehéz, hogy egyáltalán elérjek a lábáig, és megpróbálom megfogni a lábát, de ha meg is tudnám fogni, akkor is nagyon-nagyon nagy erő kéne ahhoz, hogy ki tudjam mondani őt zöklenteni, ki tudjam húzni belőle. A következő ilyen a gyors előrehajlás, amikor azt hiszik, hogy ha én megfogom őt egy ilyen ölelőfogásban, és hogy gyorsan előhajol, akkor én egyszerűen el fogom őt engedni, és ő meg tud engem támadni. Ez a valóságban nem így van. Ez a technika maximum akkor tudna működni, hogyha ő akkor csinálna ezt, mielőtt én megfogom őt, de ugye ennek nincs értelme ezt gyakorolni, mert akkor gyakorlatilag ezt kéne csinálnom, amikor már csak valaki hozzám ér, hát ez nem egy valós dolog. És hogyha már egy fogásban van ő, ahhoz, hogy ez működjön, az nincs elég hely és nincs elég erő. A következő az, amikor megpróbálják eltörni a támadó ujját. Én megfogom ebbe az ölelőfogásba, és ő megpróbálja elővenni a kezemet, eltörni az ujjamat, és azt hiszi, hogy ezzel vége a támadásnak. Ez azért sem működik, mert a legtöbb fogásban nagyon nehéz megtalálni az ujjat, hogy el tudjuk törni, illetve mindjárt mutatjuk, hogy a másik kezemmel is, amikor ő megtalálja az ujjamat, akkor én ugyanúgy tudok támadni, tehát ez nem egy jó technika. Ugye itt nehezen találja meg az ujjamat, de ha megtalálja, akkor én ezzel a kezemmel még tudom őt támadni, úgyhogy ez sem egy olyan technika, ami működik. A másik probléma, hogy egy eltörött ujj, egy törés, ez nem fogja megállítani a támadót, főleg, hogyha be van drogozva, akkor nem is nagyon fogja érezni, illetve, hogyha eltöröm az ujját, vagy ő eltöri az én ujjamat, akkor én csak egyre erősebben fogok támadni, és egyre idegesebb leszek rá, úgyhogy ez a technika sem működik. A következő technika nagyon-nagyon hasonló, ez a gyors előrehajoláshoz, és igazából ahhoz van köze. Ez amikor gyorsan előrehajolok, amikor megfog, és úgy gondolom, hogy át tudom dobni őt a vállamon, és megpróbálom átdobni őt a vállamon. Megmutatjuk, hogy ezt hogy gondolják az emberek, hogy néz ki, ez nem így néz ki valóságban, de megmutatjuk, hogy mi ez a tévhit. Ő megfog engem, és én megpróbálom átdobni őt a vállamon, de most ez nyilvánvalóan nem ilyen egyszerű, és ez így nem fog működni. Most nem egy Steven Seagal filmben vagyunk, hogy ez működjön, ez a való életben nem működik, meg fogjuk mutatni, hogy megpróbálom őt előredobni, de egyszerűen nincs annyi erőm, ő is nehéz, tegyük fel, hogy én egy kisebb nő vagyok, de ha nem lennék kisebb nő és önmagam vagyok, akkor sem működik ez, és ezt nem lehet megcsinálni. Megfog engem, és próbálom dobni, de ez nem így működik. A következő technika, amikor megpróbálják könnyökkel a bordát megütni. Ez mutatjuk, hogy néz ki a tévhitben, és mi az, ami nem történik a valóságban. Ez amikor én elkapom őt, hogy neki van helye megütni engem, én elengedem, és ő gyakorlatilag egyszerűen tud utána engem megtámadni. A probléma ezzel nagyon egyszerűen amikor megfogom őt, akkor nincs elég helye ahhoz, hogy elég erejű ütést mérjen a bordáimra, úgyhogy ez egyszerűen nem hatékony. A második probléma ezzel, hogy nem csak nincs hely megütnie, hanem nincs is elég ideje hozzá, hogyha mondjuk egy férfi és egy bárban elkapom, akkor valószínűleg azért kapom el, hogy más meg tudja ütni, legyen még egy támadó. Hogyha egy nő vagy egy kisebb lány, akkor el akarom rabolni, és egyszerűen nincs ideje arra, hogy ő most könyökkel üssön, nincs is ereje hozzá, de nincs is ideje hozzá, mert egyből megfogom és fölemelem. Az utolsó ilyen téves technika, amit bemutatunk ma, amikor az ágyékra próbálnak ütést mérni, akik ugye megtámadók, az elképzelés az, hogy én megfogom őt, ő meg tudja ütni az ágyékomat, én elengedem, és akkor vége is a harcnak, de ez nem így van. Mutatjuk, hogy néz ki ez valójában. Valójában az a probléma, hogy itt sem lesz elég hely, hogyha ténylegesen megfogom, és nem csak egy edzésen vagyok, ahol éppen megfogom, hanem ténylegesen egy éles szituációban megfogom, nem lesz helye ahhoz, hogy megtegye ezeket az ütéseket jó helyre. Meg tudja ütni a combomat, de attól nem fog történni semmi. Hogyha nem hisztek nekünk, hogy ezek a technikák nem működnek, akkor csak egyszerűen valamilyen partnerrel, egy edzőpartnerrel vagy a párodokkal próbáljátok ezeket ki, és rá fogtok jönni, hogy ezek nem működnek, ezek a technikák. Hogyha tetszett a videó, akkor lájkoljátok be, és iratkozzatok fel a csatornánkra, hogy ne maradjatok le a többi tartalomról, hamarosan jövünk egy következő videóval.